A város, amelynek neve ugyanaz minden ott lakó nép nyelvén. Ebben a nagy közép-kelet-európai, észak-balkáni millióban ez nem szokványos. A város, amely dicső és tragikus szerepet játszott a magyar történelemben, amely ma Románia 12. legnagyobb városa. Igazi multikulti város. Építészetében és hangulatában a 19. század végének boldog békeidejét ugyanúgy idézi, mint a szocialista korszak kubista nyomorúságát is. A videó Aradról szól, a teljesség igény nélkül, amennyi egy egynapos városnézésbe belefért. De remélem kedvet ad hozzá. Viszont előtte jön az intro. Bioport, I love this channel. Beautiful animals, so good. Almost as intelligent as I am. Bioport felfedező, aradi séta. A délvidéki és párciumi városok centrumai nagyon hasonlóak, Szabadkától Szegeden át Aradig. Főleg az építészetük miatt valamennyien a monarchia korabeli milliót idézik, mikor sorra emelkedtek a polgárosodás jegyében az eklektikus, klasszicista, neobarokk vagy szecessziós stílusban megálmodott épületek. Hangulatosak, amelyeket még a szocialista modernizmus primitívsége sem tudott legyőzni, minden romboló szándéka ellenére. Aradot Kis Bécsnek is nevezik a császári város képét utánzó épületei miatt, amit azért kissé túlzásnak érzek, de az tény, hogy egyedülálló látvány körbenézni a belvárosban. Viszont mielőtt belevágnánk a városnézésbe, csak beszéljük át Arad múltját és közeljelenét. Már csak azért is, mert mindkét nép, a magyarok és a románok történelmében is fontos szerepet játszott ez a város. Ahogy a városleírások kijelentik, Arad területe ősidők óta lakott. Bár nem tudom, hogy a Pannon tengerfenéken kik lakoztak, de fogadjuk el, hogy régi város. Az első írásos emléke 1028-ból származik, és valószínűleg már a magyar honfoglalás időszakában is állt ezen a stratégiailag fontos helyen egy település. Azért fontos, mert a Maros menti sószállítás egyik központja alakult ki itt. A nevét valószínűleg az első István által Ajtony vezér leküzdése után kinevezett első ispányáról kapta. Ki is volt Ajtony vezér? A magyar közemlékezet az első magyar király fő ellenségéül Koppány nevét őrizte meg. Azonban több leküzdendő bossz is volt, ezek közül Ajtony volt az, aki a Maros vidékét uralta, erős bizánci támogatással. Önálló, központi hatalommal dacoló félnomád törzsi államot hozott létre, amely pogány volt ugyan, de Koppányhoz hasonlóan beengedte a bizánci térítőket. Mikor azonban Bizáncban belharcok törtek ki, István kihasználta a lehetőséget, és 1027-ben Csanád vezért, Ajtony korábbi fővezérét küldte a renitens legyőzésére. Nem ment könnyen, az első csatát még Ajtony nyerte, de Csanád a második félidőben fordított a nagyőszi síkon, végül maga Ajtony is elhagyta a fejét. Ez egyszerű volt, mint választásokat kiírni. Az Árpád-korban tehát már fontos település volt Arad, amelyet vár védett, igaz, az még nem a mai helyén állt, hanem 7 kilométerrel arrébb. Így zajlott a kor viszonyaihoz képest is véresen sikerelt országgyűlés 1131-ben. Történt ugyanis, hogy II. Béla királyunk, aki egyben az első és utolsó vak uralkodónk volt, gyűlésre hívta az ország urait. Nemrég nyerte el a király címet egy hosszú testvérviszály lezárásaként, amelyből simán lehetne egy trónok harca szövevényességű történelmi szappanoperát alkotni. Bélával az addig rendbevesztes Álmos ág nyert némi vigaszt a Kálmán ággal szemben, az utóbbi volt felelős azért, hogy Béla gyerekkorától nem látott tisztán. Magyarán apjával, Álmossal együtt megvakítatta a nagybátyja, Kálmán király, a könyves. Azért ennek volt némi oka, Álmos sosem tudott belenyugodni abba, hogy nem ő nyert el a trón Szent László király után, és rendszeresen megjelent összegrundolt külföldi hadakkal, hogy kikérje a jussát. No, de térjünk vissza Aradra. A gyűlés napirendi pontjának összeállításában Béla szerb felesége Ilona vállalt oroszlánrészt, és ennek részeként módszeresen halálszurkáltak 68 főurat a Kálmán pártiak közül. Ugye régebben még nem húzták napestig az országgyűlési vitákat, és azok drasztikusabbak is voltak, mint manapság, de ez az eset akkor is kirívó az országgyűlések világtörténetében. Az Árpád-ház családias belháborúit egy valós veszedelem váltotta, a mongolok támadása 1241-ben.
Bár a várost a tatárok elpusztították, a várat nem tudták elfoglalni. Viszont a törökök 1551-ben igen, egészen 1688-ig Szandzsák székhely volt. A törökök kiűzése után a határőrvidék székhelyévé vált. Mária Terézia utasítására egy új, a kor haditechnikájának megfelelő csillagvár épült 1783-ban a régió védelmére. A vár utóbb tragikus esemény helyszíne lett, 1849. október 6-án itt végezték ki az aradi vértanukat. A magyar történelem bővelkedik igazságtalan megtorlásokban, viszont az aradi eset kiemelkedik közülük, nem véletlen, hogy Magyarországon ma is nemzeti gyásznap az emléke. Az 1848-as szabadságharcba kényszerült forradalmat a habsburgoknak csak orosz segítséggel sikerült leverniük, így különösen megalázó volt az osztrákoknak, hogy a magyar honvédség az oroszoknak tette le a fegyvert augusztus 13-án Világos mellett, nem messze Aradtól, miután előző nap a világosi Bohus kastélyban találkozott Görgei Artúr az orosz vezérkari főnökkel. A bosszú ennek megfelelő volt, bár az orosz fővezér Paszkevics kegyelmet kért az osztrákoknak átadott katonatiszteknek, azt nem kapták meg. A legmagasabb rangú, kivétel nélkül már a császári hadseregben is szolgált honvédtiszteket lázadóknak kezelték, amelynek büntetése a bécsi döntés alapján csak is a halál lehetett. Ahogy Felix zu Schwarzenberg miniszterelnök mondta, a kegyelem jó dolog, de előbb egy kicsit akasztunk. Nem szabad visszariadnunk egy vérfürdőtől. A kegyetlen megtorlásokban már tapasztalatnak számító báró Hajnau táborszernagy lett a bosszú angyal, aki személyesen bírálta el vagy felül a hadbírósági ítéleteket. A bosszú szándékát mutatja, hogy a katonatiszteket megillető golyó általi halált kötél általira változtatta a 12 tábornok és 1 ezredes esetében. Utólag csak 4-nek változtatták meg kegyelemből a kivégzés módját sortűzre, mert ők nem vettek részt konkrét harci cselekményekben a császári seregek ellen. A kivégzés és annak választott napja üzenet volt a bécsi polgárságnak is, hiszen egy évvel azelőtt október 6-án tört ki a harmadik bécsi forradalom. Ezzel egyidejűleg végezték ki Pesten Battányi Lajost, az első alkotmányos magyar miniszterelnököt. Összesen amúgy 6 magyar miniszterelnököt végeztek ki a történelem folyamán az 57-ből, kit forradalmi tettért, de voltak itt háborús bűncselekményekért. Mindenesetre ez több mint 10%, szóval elmondható, hogy a világ egyik legveszélyesebb szakmája volt magyar miniszterelnöknek lenni, hiszen még a kanadai favágók esetében is csak 1/1000-es ez az arány. Az aradi végtanúkról való megemlékezés már aznap megkezdődött egy néma tüntetéssel, de hivatalosan csak az 1867-es kiegyezés után váltott országos gyásznappá. 2001 óta számít hivatalos nemzeti gyásznapnak. A kivégzéséhez fűződik egy legenda, ahogy az osztrák tisztek a hóérmunka megünneplésére sörrel kocintottak, erre emlékezve az elnyomás évtizedeiben a magyarok megfogadták, hogy 150 évig nem kocintanak sörrel. Nem tudni, honnan származik a legenda, a rossz nyelvek szerint a filoxéra járvány sújtotta borkereskedők találták ki és terjesztették el a 19. század végén a söripari konkurencia gyengítésére. A 150 év ugyan lejárt, de azóta sem nagyon szokás ez a magyarok körében. Apropó, még egy sörös történet. Mikor a rossz emlékezetű Hajnau nyugdíjazása után Londonban turistáskodott 1850-ben, sörgyári munkások felismerték és jól megverték. Mondhatni, kocintottak a fejével. A 19. század végén gyors fejlődésnek indult a város, abból az időből származnak a most is megcsodálható, emblematikus épületei. Ekkor több mint 40 000 lakosa volt, és ezek többsége magyar és német. Mikor az 1920-as trianoni békeszerződéssel Romániához került, akkor még jelentősebb 73%-os volt a magyarok aránya, mely azóta rohamosan csökkent, a már csak 10% körüli. A magyarok főleg 1990-es évek elején fokozódó elvándorlásával a város összlakossága 190 000-ről 160 000-re csökkent, de így is jelentős város maradt. A multikulturális jellegét továbbra is megőrizte, amelyet az egyetemváros mi volta is erősít. Arad a románok nemzettudatában is kiemelt helyet foglal el. 1812-ben itt alapították az első román tanítóképzőt. Az aradi ortodox püspökség a 18. századtól kiemelt szerepű volt a román nemzeti identitás kialakulásában. A várost az Egyesülés fővárosának, Capitale Uniriinek is tekintik, mert itt működött a központi román nemzeti tanács 1918. novemberében, amely gyakorlatilag az erdélyi románság ideiglenes kormányaként működött. Ez a tanács készítette elő Erdély és a Román Királyság egyesülését, elutasítva a Jászai Oszkár vezette magyar küldöttség ajánlatát a széleskorú autonómiáról éppen Aradon, amely egyfajta Kelet-Svájc koncepcióját kínálta a történelmi Magyarország népeinek. Iuliu Maniu, a román küldöttség vezetője, Aradon mondta ki teljes elszakadást.
Aradon Vasile Goldics házában készítették elő az 1918-as december 1-i gyulafehérvári gyűlést, ahol deklarálták az egyesülést a királysággal. Mi volt a jászi koncepció? Ez szerint Magyarországon belül kantonok alakultak volna ki önrendelkezéssel, szabad nyelvhasználattal, saját közigazgatással és oktatási rendszerrel, demokratikus berendezkedéssel. Csak a had és külügy, valamint a gazdaság egyes részei maradtak volna központi irányítás alatt. A románoknak és más elszakadni kívánó népeknek azonban ez az ajánlat elkésett volt. Az Antal támogatását is érezhették maguk mögött, a nemzetállami elképzelések kaptak prioritást, és a bizalmuk sem volt meg már a magyarok iránt. A másik oldalon a magyar elitnek sem tetszett igazán az elképzelés, túlzottnak tartották az engedményeket, illetve sokaknak a demokratikus berendezkedés ötlete sem tetszett. Már tudjuk, hogy a történelemben a ha-val kezdődő eszmefutatások nem többek délibábos vágyálmok kifejeződéseinél, azért érdemes elképzelni, mi történt volna, ha egy ilyen Dunai Föderáció megvalósul. Szerintem a nacionalizmus korában és a nagyhatalmak ütköző zónájában előbb-utóbb úgy is szétrobbant volna, akár békében, akár harcban, mint hogy Jugoszlávia vagy Csehszlovákia is felbomlott. Ha, és igen, ez egy dupla ha viszont a nagyhatalmak garantálták volna a föderáció egyben maradását, akár egy élhető és gazdaságilag sikeres államok alatt is lehetett volna. Hiszen a történelmi Magyarország egy gazdasági egység volt, amelynek földarabolása után az új államok egyike sem fejlődött csodaországá önállóan. Nektek mi a véleményetek? Kommentbe írjátok meg. De visszatérve a város ellenére, Arad egyfajta a nyugat kapuja szerepet tölti be Romániában. Jelentős ipari és logisztikai központ, különösen a vagon- és járműgyártásban erős. 2 egyetem is működik a városban, aminek kulturális élete így elég jelentős. De ennyi történelmi áttekintés után kezdjük is a sétát a városban. Mivel csak 1 napot töltöttem itt, a beszámoló nem terjed ki mindenre, a várhoz se jutottam el, sajnos, de igyekeztem a képekkel visszaadni valamennyit a város hangulatából, kiemelve több látványosságot. A város központjának a forradalom sugárult, pontosabban a Hajdani Andrássy tér számít, amely egy hatalmas templom ural, a minorita páduvai Szent Antal katedrális. A 20. század elején épült neoklasszicista és neobarokk stílusú templom kupolája 43 méter magas. Mellette a sugárút lezárásaként található az ókori görög templomokat idéző klasszikus színház, a mostani nevén Ioan Slavici színház, amely a 19. század végén épült. A tér, vagyis a sugárút másik kiemelkedő épülete a monumentális városháza. Lechner Ödönsz tervezte, 1875-ben épült, és a stílusa egyszerűen határozható meg, eklektikus, amelyben a neoreneszánsz elemek keverednek a flamand neogótika jegyeivel. Ugye? Vagyis egy akkori historizálás remeke, amely valóban uralja a teret. Az óratornya 54 méter magas, benne az óra pedig igazán svájci, magyarán a szerkezetét onnan hozták, gondolom nem zsebben. A városháza szomszédai szépek, balra a Csanád, vagyis Csanádpalota, jobbára a pénzügyi palota. A sugárúton villamos halad, köztük igazi retro elektromos hernyók is. De érdemes végigsétálni a 2 km és 60-140 méter széles úton, közben benézni egy-két udvarra, hiszen egyedi hangulata van a szép homlokzat által rejtett dós bérházaknak is. Végül elérünk a teret túloldalon záró új ortodox Szent Háromság katedrálisig. A templom igencsak fiatal, 2008-ban szentelték fel. A görög kereszt alaprajzú templom a bizánci és moldvai román stílus modernizált változataként épült. Románia egyik legnagyobb ortodox temploma, kupolája 58 méter magas. A beltere pedig olyan, amilyen egy ortodox templomi szokott, és annyira túldíszített, hogy egy betévet viking harcos összes kincsérzékelő receptorát menten kisütné. A katedrális mellett egy kis tér található, szökőkúttal, veszedelmes mennyiség galambal és guanóval, de érdemes elsétálni arra is egy vizes kompozíció kedvéért. Belváros után tegyünk egy kitérőt a természetbe, vagyis a Marospartra. Érdemes, mert hangulatosan ki van alakítva a folyópart. A hídon átkelve reméltem, hogy a híres aradi várat is megnézhetem, de csalatkoznom kellett, le volt zárva. Vagy csak engem nem láttak szívesen, a végeredmény ugyanaz. Ki kellett hagynom. Mint utóbb kiderült, jelenleg is katonai zónának számít, látogatni csak nyílt napokon lehet, akkor is csak korlátozott. Cserébe ott volt a Maros Beach, ami strandnak, név szerint a Neptun strandnak és kluboknak ad otthont, és van egy kis mediterrán feelingje az egésznek. Magában a Marosban is lehet fürödni, talán itt nem olyan rossz a vízminőség, mint a magyar szakaszon, vagy pusztán nem foglalkoznak vele. Szóval itt is zajlik az éjszakai élet, mint valami tengerparti városkában. Visszatérve a városi oldalra, ott is hangulatos és szépen rendezett a part, ami nálam feltétlenül egy pozitív pont.
Ha már a várban nem jutottunk el, egy parkot viszont föl kell keresni, ahol egymást nézi a magyar és a román történelmi emlékezet egy-egy emlékműve. Már a park neve is beszédes, Megbékélés Park. Az egyik oldalon a Szabadságszobor az 1848-49-es szabadságharc kivégzett hőseinek állít emléket, amely Zala György alkotása. Az 1890 felavatott szobrot Trianon után szétszették, és a darabjai múzeumokba kerültek. 1990-ben szabadult ebből a fogságból, és a rekonstrukciója után került vissza egy magyar-román kormány megállapodásnak köszönhetően. No, de most a románok akadtak ki azon, hogy egy magyar szobrot kell nézniük. Úgy ellensúlyozták, hogy 2004-ben mellé építettek egy szintén monumentális emlékművet, pontosabban Johann Bolborea alkotását, a román forradalmárok 9 méter magas diadalívét. A néplelkek így újra egyensúlyba kerülhettek, de a legnagyobb nyertesek a galambok lettek, így most már kétszer annyi szoborról könnyíthetnek magukon. Arad utcán sétálva van egy fura dolog, ami szerintem mindenkinek feltűnik. Ez amúgy abszolút román sajátosság, az épületeken égtelenkedő kábelrengetegek. Ennek oka, hogy a szocialista korszak alulkomfortsága, majd az 1989-es forradalom utáni zavaros évtized után 2000-es években hirtelen alakult egy sor kis magánszolgáltató, melyek a legolcsóbb elv alapján építették ki internet hálózataikat. A föld alatti vezeték ugyanis nagyon drága volt. Az összegányolt vezetékek kifejezetten cyberpunk stílus kölcsönöznek az utcákon, egy óriási előnyük viszont volt. A kiélezett verseny és a képítés egyszerűsége miatt a román internet olcsó és nagyon gyors lett. A román közel régmúlt eme és ehhez hasonló maradványai ugyan még megvannak, de már messze nem úgy néz ki ez az ország, mint 20-30 éve, mikor Magyarországról is lesajnálva tekintettek a keleti szomszédra. Románia a 2010-es években rohamosan fejlődött, és ez meglátszik az aradi utcaképen, a vendéglőkben és a boltokban is. Összegezve, Arad, ha nem is Bécs, de egy picit tényleg az, és egy napi városnéző túrát mindenképpen megérdemel. A főutcája, az eklektikus épületei impozánsak, a Marospartja kellemes, és megvannak a kultúrák, a magyar és román találkozásnak és a maga hangulata. Jöjjön a pontozás. Kihívás 2. Hangulat 7. Látvány 7. Természet 6. Kultúra 8. Bónusz. Nem lehetett a várat megnézni, ez most mínuszon megy, vagyis -5. A végpontszám pedig, vagyis az átlag 4,2. Ha tetszett a videó, akkor kövess a felfedezéseimet, ha nem, akkor megnézz állatos videókat, olyan is van nálam. Ja, és kövesd a csatornám, mert az meg örömmel tölt el. A néplelkek így újra egyensúlyba kerülhettek, de nem